Nem tudom, hogy ez most miben vesz az a kör. Nagyon tetszik, hogy fehér. Még jön egy nose bumper ide szépen. Jó van. És melegítenik egy. Rá tudok ülni? Vagy onnan, Hát, persze. vagy onnan megyek be? Mindegy, már ott lesz közel. Jó. Majd megfagyok. Most megint Elmegettem a térkocsiát. tegnap videókat nem tudtátok. Tegnap majd Jegetőrtetek volt. feltettük egy másikkal. Vala aranyszínűvel, mire feszültek. Egy ilyen öreg. Mondni négyüttemű. Elég kényes lesz ez a fehér. Mi? Lesz matrica vagy valami? Pöttyök lesznek az a piros pöttyök. Apám tiszteletére, mert a Forma 3-as első UE formáras hajója, amit a Hambas Lacival lefestette fejére, és a elején voltak kis pöttyök, a végén meg ilyen nagyok, és akkor így szép, hogy megvan róla, mondom, hogy meg kurva jó. Na jó, ezt tetszik. Ja? Piros pöttyök. Ciao, ciao. Mr. LaForge, Jó. how are you? Jó, Jesse. Yeah? You will try, I think, today. Ah! Uh-huh. First try today. Brand new. Mit tudálsz már, köcsög? A gyerekem? Na, engedj el, baszom a szára. NSC. Compressor ou turbo? Compressor ou turbo? Kompresszor. De karbonnak megvan az előnye, nem? Így lökünk, bazd meg. Indítsd, ne menjél rá a dombra. Mit? Indítsd, ne menjél rá a dombra.